We're doing things a little bit different tonight. Usually we have 4 or 5 songs in the beginning and then the teaching. Általában ilyen 4-5 dal szokott lenni az elején, utána jön a tanítás. But you all can do basic math and that was only 2. De hogyha jól számoltam, akkor az csak 2 volt. Because I've asked them to divide the worship tonight, basically because it's my fault. Arra kértem a dicsőítő csapatot, hogy szedjük így ketté a dicsőítést, tulajdonképpen az én hibám ez. Odie got sick, she has an upper respiratory infection. Mert hogy Odi beteg lett, felső légúti fertőzést kapott. And so she's been knocked out at home, so I'm like dad taxi. Úgyhogy ő most nem tud, tehát otthon van, úgyhogy én vagyok apa taxi. And Kira's at gymnastics and it finishes at 7, so I've got a lot to say and not a lot of time to say it. És ugye 7-kor végez Kira az edzéssel, úgyhogy rengeteg dolgot kell mondanom, de kevés az idő. So, anyways, we are in Deuteronomy 21. Ugye Balázs, csak 20. fejezet vettél múlt héten? Yes, okay. 21, 5 Mózes 21. All right, so dealing with some different laws regarding when they would come into the land, the people of Israel. Ugye különböző törvényekkel foglalkozik, amik akkor lépnek életbe, amikor belépnek az ígéret földjére. And some of these laws, and this first one in particular, kind of shows us that even though you move into the promised land, it's not perfect. És néhány ilyen törvény, például a következő is olyan lesz, hogy bár az ígéret földjére mentek be, de az mégsem lesz tökéletes. And you know, I've been a Christian now for 26 years. Én most már, ha jól gondolom, 26 éve vagyok keresztény. That's a long time. Ami ugye elég hosszú idő. And over the last 26 years, I have heard the gospel preached falsely. És az elmúlt 26 évben teljesen hamisan hallottam az evangéliumot hirdetni. I've heard people say, you come to Jesus, and your life is going to be perfect. Hogy azt szokták általában mondani, hogy gyere Jézushoz, és az életed tökéletes lesz. Come to Jesus, you're going to be blessed. Gyere Jézushoz, és áldott leszel. Come to Jesus, you're going to be healthy. Gyere Jézushoz, és egészséges leszel. Come to Jesus, and well, you're going to be rich. Gyere Jézushoz, és hát nyilván gazdag is leszel. That's not the gospel. De ez nem az evangélium. The gospel is to follow Jesus, and that means we're following a guy who got crucified. Mert az evangélium arról szól, hogy kövessük Jézust. Olyan valakit, akit amúgy megfeszítettek. A guy who was betrayed by one of his best friends. Valakit, akit az egyik legjobb barátja elárult. A guy who was abandoned by his closest friends. Akit a legközelebbi barátai elhagyta. Christianity is not about you coming to Jesus and everything's going to be great. A kereszténység nem arról szól, hogy Jézushoz jössz és minden nagyszerű lesz. Christianity is about you coming to Jesus, you following Jesus, and Jesus being with you no matter what. Mert hogy a kereszténység az, hogy Jézushoz jössz, Jézust követed, és Jézus veled lesz mindentől függetlenül. Because sometimes in this life, and in the Old Testament, when we talk about the promised land is not a picture of heaven. The promised land is a picture of the Christian life. Mert hogy ugye az ígéret földje az nem a mennyországnak a képe, hanem a keresztény életnek a képe. Because if the promised land is a picture of heaven, I don't want to go. Mert hogy az ígéret földje a mennyország képe, akkor inkább nem akarok menni. Because there's battles and there's problems. Mert ott harcok vannak, problémák vannak. No, heaven is heaven. Nem, a mennyország az mennyország. Heaven is eternal party, praise, fellowship with God. A mennyország and his people. Az örökké való módon, ugye, buli, közösség Istennel és az ő népével. It's going to be awesome. Nagyon király lesz. But in this Christian life there are problems and difficulties. De itt ebben a keresztény életben vannak nehézségek és problémák. And so this first section talks about how to deal with these difficulties of life. Úgyhogy az első rész arról szól, hogy hogyan rendezzük az életnek a nehézségeit. So for the sake of time, I'm going to ask Norby to read in Hungarian, and you can follow along in whatever language you're reading. Úgyhogy az idő rövidsége miatt csak magyarul olvassuk, hogy ha te neked más nyelv, akkor olvasd. In chapter 21, verses 1 to 9, talking about the atonement, or how to deal with an unsolved murder or death. Az első 9 vers arról szól, hogy hogyan kell elrendezni egy megoldatlan gyilkossági helyzetet.
Ha azon a földön, amelyet Istened az Úr ad neked birtokul, találnak egy meggyilkolt embert, aki kint fekszik a mezőn, és nem lehet tudni, hogy ki ölte meg, akkor menjenek ki véneid és bíráid, és mérjék meg, milyen messze van a meggyilkolt a környező városoktól. Amelyik város legközelebb van a meggyilkolthoz, annak a városnak a vénei fogjanak egy üszőt, amellyel még nem dolgoztattak, mely még nem húzott igán. Vigyék az üszőt a város vénei egy állandó vízi patakhoz, ahol nem művelik és nem vetik be a földre, és szegét nyakát az üszőnek ott a pataknál. Azután lépjenek elő a papok, Lévi fiai, mert őket választotta ki Istened az Úr, hogy szolgáljanak neki, és áldást mondjanak az Úr nevével, és hogy az ő utasításuk szerint intézenek el minden peres ügyet és minden testi sértést. A meggyilkolthoz legközelebb eső város vénei mind mossák meg a kezüket az üsző fölött, amelynek a nyakát szekték a pataknál. Azután jelentsék ki ezt, nem a mi kezünk ontotta ki ezt a vért, és a mi szemünk nem látott semmit. Bocsáss meg, Uram, népednek, Izraelnek, amelyet megváltottál, és ne ródd fel az ártatlanul kiontott vér népednek, Izraelnek. Így bocsánatot nyernek a vérontásért. Így eltávolíthatod a magad köréből az ártatlanul kiontott vér, mert azt tetted, amit helyesnek lát az Úr. Very strange situation, an unsolved murder. What do you do? Ugye nagyon fura helyzet, egy meg nem oldott gyilkossági ügy, mit lehet ilyenkor csinálni? To solve the problem, it was the responsibility of the elders. Az, hogy ilyen helyzetet megoldjanak, az a véneknek a dolga volt. If you think about the promised land, they had different territories. The tribes had different territories, and they lived in cities. Ja, elképzeljük magát az ígéret földjét, ugye a különböző törzsek különböző területen éltek, és azokon belül ugye voltak különböző városok. And each city had elders. És minden városnak voltak vénei, Now, vezetői. the elders weren't necessarily the old people. És ezek a vének, vagy vezetők nem feltétlenül tényleg az öreg emberek Because voltak, age does not equal wisdom. mert a kor az nem jár együtt a Some bölcsességgel. people are very wise, very young, and some people are very foolish, very old. Mert hogy vannak olyan fiatalok, akik már fiatalon is nagyon bölcsek, viszont vannak olyan idős emberek, akik nagyon And ostobák. what's really a challenge for us middle-aged men, Darn. darn, and there's a few of us in this room, És hát nekünk, középkorú férfiaknak ez fontos, we are all at a point in life where we have to deal with a challenge. amikor olyan helyzettel nézünk szemben, valami kihívással. It's called the midlife crisis. Ez ugye az élet közepi krízis. And what happens is a lot of men, they choose the path of foolishness. Nagyon sokszor ilyenkor, hogy egy férfiak egy jó része az ostoba utat választja. I'm going to trade my wife of 20 years for a 20-year-old. A feleségemet, akivel már 20 éve házas vagyok, lecserélem egy 20 évesre. I'm going to buy a sports car. Veszek egy sportautót. I'm going to do this. And they go on a path of foolishness. Ezt meg azt fogom csinálni, és ilyen nagyon ostoba irányba mennek el. Where what they do, they put themselves in the center and their pleasure and their desires and everything. Hogy azt történik, hogy saját magukat helyezik a középpontba, a saját vágyaikat, a saját örömeiken. And they begin down a path of foolishness that is really going to affect them for the rest of their lives. És hát olyan ostoba döntéseket hoznak, ami az egész további életükre kihatással van. Now, the challenge for men in a midlife crisis Az a kihívás ugye a férfiaknak ebben az is élet to közepi krízisben, accept their destiny, accept their life, hogy el tudják fogadni az életüket, a sorsukat, and begin to actually give something or begin to leave an inheritance for the next generation. és ugye elkezdjék kiépíteni, hogy tudjanak valamit hagyni, valami örökséget a következő nemzedékre. And this is a real struggle for men. És ez a férfiaknak tényleg egy nagyon komoly küzdelem. But age does not necessarily equal wisdom. És hát a kor az nem automatikusan hozza magával a bölcsességet. You know, I remember when my dad was sick and while he was still alive, he was my third child. Emlékszem, amikor apukám már beteg volt, de még ugye élt, hát olyan volt, mint a harmadik gyerek. He couldn't make any decisions for himself Nem tudott saját maga számára döntéseket as a hozni. 65-year-old man. Pedig 65 éves férfi volt. You know, he was foolish. Tehát ilyen ostobán And I viselkedett. think of my father-in-law. My father-in-law is now 60, he's 61. Tati is De 61. hogyha az apósomra gondolok, aki már 61 éves, And he's wise. na, ő bölcs. Now, Tati has always been wise. Like he's wise and he's mellow.
Ugye Tati az mindig ilyen nagyon bölcs volt, ilyen nagyon nyugodt, kiegyensúlyozott. Like I would literally pay to see him yell at somebody. Én konkrétan fizetnék azért, hogy láthatnám, hogy valakivel kiabálna. It would be like one of those moments. I got to video this. Tehát ez olyan, amit muszáj lenne felvenni, meg But fizetni. he's always been wise. Tehát ő mindig bölcs volt. And God does give men the responsibility to be elders, and that doesn't mean age. Úgyhogy Isten bizonyos férfiakra bízza ezt a vének szolgálatát, ami ugye nem feltétlenül korral kapcsolatos. And an elder is somebody who takes responsibility for not only themselves and their family, but for the greater community. És ez a bizonyos vén, ugye nem csak a saját magára, meg a családjával kapcsolatban vállal felelősséget, hanem egy nagyobb közösségre And is. they would decide where this dead body was, what city it was closest to, and it was the elders of that city who were to take responsibility before the Lord, even though they didn't do it, to make atonement for it. Tehát, hogyha kiszámolták, hogy melyik az a bizonyos legközelebbi város, ami a holttesthez esik, akkor annak a városnak a véneinek kellett felelősséget vállalni ezzel kapcsolatban az Úr előtt, még akkor is, hogy nyilván nem ők csinálták, vagy nem is tudtak róla semmit. And this is really what maturity comes down to. It's taking responsibility. És hát igazániból tulajdonképpen az érettség az erről szól, hogy az ember vállalja a felelősséget. You know, tens of thousands of children are doing their érettségi now. Ugye most a napokban több 10 000 fiatal csinálja az érettségét. They are, you know, there's this thing that they do this and they are mature. És akkor az ugye azt mondjuk, hogy mivel leérettségiztek, most már érettek. That might have been the case in a previous generation. És lehet, hogy az előző nemzedéknél ez igaz volt, But I know some of these children. de én ezeket a srácokat ismerem. I would not say that they're mature. Hát én aztán pont nem az jut eszembe róluk, Because hogy érettek. not many of them are willing to take responsibility for someone else or for something else. Mert hogy nem sokan közülük hajlandóak felelősséget vállalni valamiért, vagy valaki másért. So let me just ask you to do this. És hadd kérjem azt, When you hear the word érettségi, Hogyha like right now during this season, hogyha hallod ezt a szót, hogy érettségi, ugye mostanában eléggé sokat you're going to szerepel. hear the word érettségi for the next 6 weeks. Az elkövetkezendő 6 hétben sokat fog szerepelni ez a szó, hogy érettségi. Let me encourage you. When you hear the word érettségi, pray for this generation. Amik arra kérlek benneteket, hogyha halljátok ezt a szót, hogy érettségi, akkor imádkozzatok ezért a nemzedékért. That God would touch them, that God would work in their hearts. Hogy Isten érintse meg őket, hogy munkálkodjon a szívükben. Because what they need is not just a successful érettségi exam. Mert igazából nem csak egyszerűen egy sikeres érettségi vizsgára van szükségük, They need to know Jesus Christ. hanem arra van szükségük, hogy megismerjék Jézus So Krisztust. let's covenant together. When we hear the word érettségi or see the word érettségi, just say a prayer. Úgyhogy kössünk most egy ilyen szövetségen, hogy amikor ezt olvassuk, vagy halljuk, hogy érettségi, akkor imádkozzunk értük. Lord, touch this generation, reach this generation. Uram, érints meg ezt a nemzedéket, érd el ezt a Kids who are nemzedéket. 18 to 25 years old. Ezeket az embereket, akik 18-25 éves korúak. But the mature men, the elders of the city would take responsibility. Szóval ezek az érett emberek, az adott városnak a vénei vállalták a felelősséget. You know, immaturity, one of the signs of immaturity is avoiding. És hát az éretlenségnek az egyik jele, az meg ennek az ellenkezője, amikor így elkerüli az But ember here a the elders were dolgokat. to take responsibility. A vének viszont vállalják a They were to take felelősséget. responsibility for the community. Vállalják a felelősséget a közösségért. And as I said, you need to think of every city having elders. És ugye, ahogy mondtam is, ugye minden városnak megvoltak a maguk vénei. And if we look at the church, every local church has elders and leaders. És ugye, hogyha úgy nézzük, hogy ezek ugye gyülekezetek, ugye minden gyülekezetnek is megvannak a maga vénei, vezetői. You know, we're definitely not perfect. Nyilvánvalóan nem vagyunk tökéletesek, We're not closer to God than you. nem vagyunk közelebb Istenhez, mint ti, We're just entrusted with this great responsibility. hanem egyszerűen csak ránk van bízva ez a So I'd felelősség. encourage you, if you think about it, to pray for me and Norby and Balázs, the elders of our church. Úgyhogy arra kérlek, hogy arra bátorítalak benneteket, hogyha ez így eszetekbe jut, vagy előttetek van, imádkozzatok You know. értem Balázs meg Norbért,
We don't have a lot of big problems. We don't have a lot of problems. The church is going pretty smooth. I mean, yeah, obviously there's issues, but semmilyen komolyabb probléma, vagy nehézség nincsen, amire különösen imádkozni kell, de azért mindig vannak dolgok, úgyhogy az imádkozni mindig jó. The danger for us, and this is a real danger, is we can just become comfortable. És hát a veszély az igazából, az igazi veszély az, hogy úgy az ember úgy belekényelmesedik a helyzetbe. Yeah. One of the greatest things in an automobile is cruise control. Az egyik legklasszabb dolog az autózásban az a tempomat. You know, I remember it was last year I was going to Germany for business with my father-in-law. Emlékszem, tavaly az apósommal üzleti ügyben mentünk Németországba. And we rented a car because it was company business. Béreltünk egy autót, nagy céges dolog. And I drove the whole way. I love driving. És én vezettem végig, nagyon szeretek vezetni. You know, this nice Kia automatic everything. Egy nagyon új, klasszikus új Kia, minden automata volt rajta. Had tempomat, cruise control. Volt rajta tempomat is. And driving through Germany doing 160 on cruise control. És így áthúzni Németországon 160-nal, tempomattal, az nagy király. It's comfortable. Kényelmes. And I think the danger for us is that we could just become comfortable. És számunkra ez egy komoly veszély, hogy az ember így belekényelmesedik a dologba. So you can pray for us that we don't become comfortable as leaders or as a church. Úgyhogy imádkozzatok azért, hogy ne kényelmesedjünk el gyülekezeti vezetőként, vagy gyülekezetként. Because if we get comfortable, we might miss what God is doing. Mert hogyha elkényelmesedünk, akkor lehet, hogy nem vesszük észre, hogy mit tesz Isten. I don't want to do that. És ezt nem szeretném. I want to see what God is doing and I want to get involved in it. Nagyon szeretném, hogy lássam, hogy mit tesz Isten, és szeretnék ebbe be is back to the story here. Elders with the Levites, they'd make a sacrifice and everything would be taken care of. Szóval ugye itt a lényeg a történetnek, tehát a vének, léviták elrendezik a dolgot, elhozzák az áldozatot. Verses 10 to 14 about marrying female captives. 10-től 14-es versig foglyulejtett nővel kötött I get all házasság. the great passages. Minden jó nekem jut. Lapozzám már 20. Rebellious son and wow. So 10 to 14. Nekem jut minden klassz. Szóval 10-14-ig, ha háborúba vonulsz ellenséged ellen, és kezedbe adja azt Istened az Úr, és foglyokat is ejtesz, majd a foglyok között meglátsz egy szép nőt, megkedveled és feleségül akarod venni, akkor vidd be a házadba, ő pedig nyírja le a haját és vágja le a körmén. Azután vesse le magáról azt a ruhát, amelybe fogjulejtették, és lakjék a házadban, de hadd sírassa apját és anyját 1 hónapig, és csak azután menj be hozzá. Így légy az ő férje, ő pedig a feleséged. Ha pedig később már nem tetszik neked, bocsásd őt szabadon. Pénzért nem adhatod el, de nem is tarthatod erővel magadnál, hiszen magadévá tetted. So it was common to take a wife from the peoples that you conquered. Tehát ez egy gyakori eset volt, hogy azt a népet, akit legyőztél, onnan vehettél feleséget magadnak. And God gives here guidelines of how you were to assimilate her into your family and into the nation of Israel. És Isten azt mondta el, hogy hogyan lehet így beilleszteni, beépíteni a családba és Izrael népe közé ezt az asszonyt. One thing is you would have to give her a month to mourn the loss of her father and mother. Az egyik ilyen dolog volt, hogy 1 hónapig lehessen síratni az apját és az anyját. It was basically you had to be kind to her. You couldn't just say, "You are my wife now." Tehát itt egyszerűen kedvesnek kellett hozni, nem lehetett csinálni. Na most már te vagy a nejem. You know, and you couldn't, you had to be nice to her. Egyszerűen kedvesnek kellett hozzá lenni. But if you had no delight in her, you should let her go, but you don't sell her, which is nice. Tehát ugye kedvesnek kellett lenni hozzá, el lehetett engedni, de nem lehetett ott erőszakkal magadnál tartani. You can't treat her as a slave since you humiliated her. Tehát nem lehetett rabszolgaként sem ott tartani, nem lehetett így megalázni. Okay. If a man, verses 15 to 17, inheritance laws. 15-től 17-ig ezek a bizonyos örökösödési jogok.
Ha valakinek két felesége van, és az egyiket szereti, a másikat pedig gyűlöli, és a fiút szül neki mind a szeretet, mind a gyűlölt, de a gyűlöltnek a fia az elsőszülött, akkor ha majd felosztja a birtokát a fiai között, nem teheti elsőszülöttjévé a szeretett feleség fiát a gyűlöltnek a fiával szemben, aki elsőnek született, hanem a gyűlölt feleség fiát kell elsőszülöttnek elismernie, és annak kétszeres részt kell adnia mindenből, mert férfi erejének első termése őt illeti az elsőszülöttségi jog. If a man has two wives, can I have two? Hogyha egy férfinek két felesége van, nekem is lehet két feleségem? My question is, do you really want to? Kérdés az, hogy tényleg akarnád? Isn't one enough? Nem elég egy. Just because the Bible mentions polygamy does not mean that God approves of polygamy. Csak azért, mert a Biblia megemlíti a többnőiséget, ez nem azt jelenti, hogy Isten egyetért azzal. God's plan has always been and will always be one man and one woman. Istennek mindig is az volt a terve, és mindig is az lesz, hogy egy férfi és egy nő. That is what constitutes a biblical Christian marriage. One man and one woman. Így áll össze egy biblikus keresztény házasság, egy férfi, egy nő. But apparently at this time in Israel's history, polygamy was common. De úgy tűnik, hogy Izrael életének ebben a szakaszában a többnejűség ez elfogadott volt, vagy gyakori volt. If you had a wife and you didn't like her, and then you got another wife and started a family. Ha volt egy feleséged, akit nem kedveltél, aztán vettél még egy feleséget magadnak. You couldn't give the right of the firstborn inheritance to the firstborn of the new family. It went to the firstborn of the first family. Nem lehetett az első szülöttségi jogot elvenni az első családban született gyerekre és az új családnak odaadni. You know, today the issue is it's divorce. I'll say the big D word. Manapság ugye az igazán nagy kérdés ez a vállás, hogy kimondtam a V betűs szó. It's really sad when you see parents getting divorced. És nagyon szomorú látni, hogy mondjuk szülők elválnak. And I have students that are children of divorce. Nekem is vannak olyan diákjaim, akiknek a szülei elváltak. And you know, like mom and dad will get divorced, dad will get a new wife, and then they'll have a kid, and that kid gets all the attention. Például van olyan, hogy ugye szülők elválnak, és akkor apuka újra megházasodik, és annak az új feleségnek már van gyereke, vagy közös gyerekük lesz, és minden figyelem arra az új gyerekre fordul. I know of a situation where mom and dad got divorced, both of them got remarried, both of them had kids. És tudok egy olyan helyzetet is, hogy ugye elváltak a szülők, mind a ketten újraházasodtak, mind a két új családban van már új gyerek. But the kid they had together is now neglected by both parents. És a közös gyereket pedig mind a két szülő elhanyagolja. Now, we do not have the time to get into the details of divorce. És nem tudunk teljes részletességgel belemenni a vállásba. But people get divorced, even good Christian people. De hát a helyzet az, az emberek van úgy, hogy elválnak, még jó keresztény emberek is. We do not believe that divorce is the unpardonable sin. Nem gondoljuk azt, hogy a vállás az egy megbocsáthatatlan bűn lenne. You know, a lot of Christians think divorce is. It is not. Nagyon sok keresztény azt gondolja, de nem. God hates divorce. Isten gyűlöli a vállást. But there are some instances where the Bible does give permission for it. De van a Bibliában olyan egy-két eset, amikor a Biblia engedélyezi. Because of the hardness of people's hearts. Ja, az emberek szíve keménysége miatt. Adultery, abandonment. Házasságtörés vagy elhanyagolás. You know, 1 Corinthians Paul says if a non-believer wants to leave a believer, then let him go. Az 1 Korintusban azt mondja Pál, hogy ha a nem hívőt el akarja, vagy a nem hívő el akarja hagyni a hívőt, akkor hát hagyj menjen. I would even go as far to say if there is abuse in a relationship.
then divorce is permissible. Azt gondolom én személyesen, hogyha valamiféle bántalmazás jelenik meg a kapcsolatban, akkor is érthető a vállás, vagy elfogadható a vállás. And what makes divorce really hard is children. Tehát amitől a vállás nagyon nehéz, ugye, az a gyerekek. Because the children are always going to connect people. Tehát a gyerekek mindig összekötik azt a két embert. And the children are the ones who many times suffer. És hát persze a gyerekek azok, akik a leginkább szenvednek. Now, I have dealt with people in and through and post divorce. Én foglalkoztam már embereket vállás előtt, alatt és után is. And what I tell people, and I believe that this gives me some scriptural basis for my belief. És én azt szoktam mondani, és úgy gondolom, hogy ennek van igei alapja is. If you do get divorced, Hogyha elválsz, you have a responsibility first and foremost to your children. akkor a felelősséged az elsősorban és legfontosabb módon a gyerekeid felé irányul. You're never to neglect your children from your first family. Soha nem szabad elhanyagolnod az ilyen értelemben első családodból származó Because what gyerekeket. happens if you neglect them, you're only complicating an already difficult situation. Mert hogyha elhanyagolod őket, akkor eleve nehezítesz már egy tehát már még nehezítesz egy eleve nehéz helyzeten. And I do not encourage divorce, and the Bible does not encourage Én nem divorce. bátorítom a vállást, a Biblia sem teszi. But I think we have to talk about it realistically because unfortunately it happens. De ilyen valóságos módon kell róla beszélnünk, mert hogy történik sajnos. I don't want it to happen. Én nem akarom, hogy történjen. We need to pray for the families in our churches. Imádkoznunk In our kell church. a gyülekezetünkben lévő családokért. Pray for the marriages. Imádkozzatok a házasságokért. Because I'll tell you what, there's problems in every marriage. Mert hogy minden házasságban vannak gondok. There are problems in every marriage. Minden házasságban vannak gondok. And heaven forbid we play the game that, oh, we're okay, no problems. És hát Isten óvjon attól, hogy elkezdjük azt játszani, hogy jó, nálunk minden rendben. And then that leads to divorce. Mert aztán ez gyakran You know, válláshoz vezet, we're hiding issues. amikor a különböző gondokat elrejtjük. But let's pray for protection on our families. De imádkozzunk védelemért a családjainkért, Because we need it. mert szükségünk van It rá. is Satan's desire to see Christian couples get divorced. Mert ugye a sátánnak az nagy vágya, hogy láthasson keresztény párokat elválni. It is Satan's desire to damage your children by getting divorced. És hát a sátánnak az is nagy vágya, hogy tönkretegye a gyerekeidet a vállás miatt, vagy a So válláson we need to keresztül. pray that God would protect us as families. Úgyhogy imádkoznunk kell azért, hogy Isten óvjon meg bennünket családként. Because I guarantee you, in every marriage, there are problems. Every marriage, there are two sinners. És biztos vagyok benne, hogy minden házasságban vannak gondok, hiszen minden házasságban két bűnös ember van. And there's probably bigger issues than you know, than we know. És valószínűleg egyébként nagyobb dolog, mint amire gondolnánk. Okay, so let's pray. Pray for this next generation. Pray for families. Pray for the elders. Úgyhogy imádkozzunk ezért az új nemzedékért, imádkozzunk a családokért, imádkozzunk a gyülekezeti vezetőként. 18 to 21. Who? Rebellious children. Woo-hoo. I get all the good stuff. 18-20-ig végre Awesome. már az engedetlen fiúbüntetése. I mean, Normie gets the cities of refuge. It's like, okay. But gosh, he gets warfare. You could just talk about spiritual warfare. De most komolyan, Norbinak ilyenek jutnak, hogy a menedékvárosok, Balázsnak ilyen szellemi harc, én meg ezeket. I get the rebellious child. Én meg Okay, megkapom a lázadó gyereket. Cool. Jó van, na Cool. Check out mine. Well, 23. yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. So you're gonna get a good one next week. That's cool. Nekem is jó lesz majd a 23-as. So verses 18 to 21. 18-21-ig. Ha valakinek engedetlen és konok fia van, nem hallgat sem apjának, sem anyjának a szavára, és még ha megfenyítik, akkor sem hallgat rájuk, ragadja meg őt apja és anyja, vigyék ki a városuk véneihez, a helység kapujába, és így szóljanak a város véneihez.
Ez a fiú engedetlen és konok, nem hallgat a szavunkra, dorbézó és részeges. Akkor városának összes férfia kövezze őt együtt halálra. Így takaríts ki a gonoszta magad köréből. Egész Izrael hallja meg ezt, és féljen. Wow, rebellion is not to be tolerated. Hát úgy tűnik, hogy a lázadás nem igazán tolerálja You know what's Isten. interesting? What I just realized about this verse, this section, Tudjátok, hogy mi az érdekes, azt most vettem észre ezzel is a résszel this kapcsolatban, does not deal with young children. hogy ez itt ugye nem kisgyerekekkel foglalkozik. You know, because, I mean, I've got young children. They are not gluttons or drunks. És hát nekem vannak kisgyerekeim, se nem falánkok, se nem részegesek. You know, Flora, te biztonságban vagy, drágám. Ezt most megúsztad. Most. You know, this is talking about adult children. Hanem itt ugye ezek felnőtt And this gyerekekről van is szó. totally foreign to us, how even then adult children would still be under the authority of their parents. És hát ugye ez teljesen ismeretlen számunkra bizonyos szempontból, hogy a felnőtt gyerekek is a szüleiknek az ilyen hatálya alatt They had a álltak. patriarchal system where the oldest man, he was the head honcho. Mert hát ugye ilyen patriális társadalomban éltek, éltek, és ott ugye a legidősebb férfi uralta az egész nagy And if you were családot. rebelling against him, És hogyha ellene lázadtál, and you were a glutton and you were a drunk, és ilyen falánk és részeges I voltál, mean, again, this is not talking about little 5-year-olds who aren't cleaning their bedroom. és most nem ilyen kis 5 éves gyerekről van szó, akik nem akarják kitakarítani a This is szobájukat, about grown children rebelling against their family, which is completely foreign to us in the Western world. hanem ugye itt felnőtt emberekről van szó, akik a családjuk ellen lázadnak, ami ugye számunkra itt a nyugati világban teljesen ismeretlen dolog. Then if the person would continue in the rebellion, then God gives the permission for the person to be stoned. Tehát, hogyha az ember továbbra is folyamatosan ebben a lázadásban van, akkor Isten engedélyt arra, hogy meg lehet őt kövezni. And you shall purge the evil from your midst, and all Israel shall hear and fear. Így takaríts ki a gonoszt a magad köréből, egész Izrael hallja meg ezt, és féljen. Okay, 22 to 23. 22-23. Ha valakit halálra ítélnek a vétkét, és kivégzik, ha fára akasztod, ne maradjon holteste éjjelre a fán. Temesd el még aznap, mert átkozott az akasztott ember. Ne tedd tisztátalanná földeden, amelyet Istened az Úr ad neked örökségül. Paul expounds on this thought in Galatians chapter 3. Golgota 3-ban beszél erről Pál, That the Son of God, Jesus Christ, he never did anything wrong, he was never rebellious. hogy Isten fia, Jézus Krisztus, aki soha nem volt lázadó, soha nem csinált semmi rosszat, He took our sin and was put to death so that we could be forgiven and have life. ő magára vette a mi bűnünket, és így ítélték halálra, hogy nekünk Jesus életünk not only lehessen. took our place, Nem csak a helyünket foglalta he el tehát became Jézus, accursed of God by hanging on the tree. hanem Isten előtt átokká lett azzal, hogy fán függött. Your homework, you can read Galatians chapter 3. Golgota 3-at olvassátok el, ott van ez házi feladat. Chapter 22, verses 1 to 4. 22-es fejezet első 4 vers. Ne nézd el, ha embertársad marhája vagy juha elcsatangol, ne menj el mellettük közömbösen, hanem tereld vissza embertársadhoz. Ha pedig nem a közeledben lakik az embertársad, vagy nem ismered őt, akkor helyezd el a jószágot a magad házánál, és maradjon nálad, amíg embertársad nem keresi, akkor add vissza neki. Ugyanezt tedd embertársad szamorával, ezt tedd a ruhájával, és ezt tedd minden elveszett holmiával, amelyet megtalálsz, nem szabad közömbösen elmenned mellette. Yeah. Nézd el, yeah. Nézd el, ha embertársad szamara, vagy marhája kidől az... Ne nézd el, ha embertársad szamara, vagy marhája kidől az úton, ne menjen mellettük közömbösen, hanem segíts neki lábra állítani azokat. So the first 12 verses here are just various different laws. This is like the junk drawer of laws. They don't fit anywhere, so they just kind of throw them all in here. Itt ez a 12 vers, ezek mindenféle ilyen apró törvények, amit nem tudtak sehova másra berakni, úgyhogy egybeömlesztve itt vannak. And the first one is that you are to care for your brothers, care for your neighbors. Az első az, hogy törődj a testvéreddel, a szomszédoddal, fele You barátoddal. know, if you see their animal on the ground, don't just Hogyha látod, hogy elfekve ott az állat, ne röhög ki. If their sheep has gone astray, don't ignore it.
hogyha elcsatangolt az egyik birkája, akkor ne hagyd figyelmen You know, kívül. it'd be like today if you see your neighbor's dog walking, you know, you don't just, there goes their dog. Ez kb. Olyan, mint hogy manapság látod a szomszéd kutyája elcsatangolt, és No, akkor nem you're kell supposed azt, to hogy go get the dog and take the dog back to them. hanem fogod a kutyát és visszaviszed. You know, this is God warning us about sins of omission. Ugye itt arról van szó, hogy Isten az ilyen mulasztással kapcsolatos bűnökre Because a lot of times we figyelmeztet. think sin is what we do. Sin is also, it's bad things that we do, but it's also not doing good things that we should do. Mert ugye sokszor úgy gondolunk a bűnre, hogy azok a rossz dolgok, amiket teszünk. De valójában az is bűn, hogyha valami jó dolgot nem teszünk meg. And the idea is, if you can, help your brother. Lényeg tehát az, hogyha tudsz, akkor segíts a testvérednek. And that goes for us as a community of believers. És ez ugyanúgy ugye, nekünk hívők közösségének is igaz We ez. need each other's help. Szükségünk van egymás And if you segítségére. know somebody needs help, then you need to do what you can, and I need to do what I can. Úgyhogy, ha tudsz valakit, aki segíthet rajta, akkor kérjél segítséget, ugyanúgy, hogy én is. Verse 5. 5. vers. Nő ne viseljen férfi holmit, férfi se öltözzék női ruhába, mert utálja Isten az Úr mindazokat, akik ilyet tesznek. Cross-dressing. Ez az ilyen keresztbe öltözés. It's an abomination. Az Istennek Now, utálatos. this does not mean that women can't wear pants or shorts or whatever, Ez nem azt jelenti, hogy a nők nem hordhatnak nadrágot, vagy rövid or nadrágot, t-shirts ilyesmi, or whatever you want. vagy That's cool. pólót, vagy nem tudom. But this does say men no skirts. Az viszont mondja, hogy That's az what it says, okay? férfiak ne hordjanak szoknyát, csak a No skótok, no high-heeled shoes. és se magas sarkú cipőt, Igen? a skótokat. Nem. Nem tudom. De én nem veszem fel egy ilyet. De van egy barátom, akinek van. Andy. Andy. Az volt a kérdés, hogy vajon akkor a skótok azok mind vétkeznek-e ünnepnapon? Nem. Ez ünnepi viselet. No. So, no high heels for guys. Magas sarkú cipőt se vegyenek fel férfiak. You know, we don't want to get legalistic about clothing. Ja, nem akarunk ilyen törvényeskedőek lenni az öltözködéssel kapcsolatban. And if we had the time, I would talk about gender. Today, gender roles are so confused. És hát lehetne itt beszélni erről a nemi identitásról, ugye ezek nagyon-nagyon össze vannak keveredve manapság. We'll get that some other time. Majd egyszer belefutunk ebbe is. Verses 6 and 7. 6-os, 7-es versek. Ha útközben egy fán vagy a földön madárfészket találsz, amelyben fiókák vagy tojások vannak, és az anya rajta ül a fiókákon vagy a tojásokon, ne vedd el az anyát a fiókákról. Az anyát okvetlenül erezd el, és csak a fiókákat fogd meg, hogy jó dolgod legyen, és hosszú ideig élj. Be responsible ecologically. Legyél ökonomiailag felelősségteljes. You know, I think sometimes Christians, we are not as ecologically responsible as we should be. Időnként mi keresztények különösebben nem foglalkozunk annyira a környezetvédelemmel, amennyire kellene. This earth is a gift of God to us. Mert ez a föld, ez Isten ajándéka számunkra. And we need to do what we can to preserve it for future generations. És meg kell tennünk mindent annak érdekében, hogy megőrizzük a következő Now we can nemzedéknek. debate how, and that's another issue. Lehet azon vitatkozni, hogy pontosan hogy, ez egy más téma. But I think we should all agree on the fact that the earth is a gift of God to us. De abban mindannyian egyetérthetünk, hogy a föld az Isten ajándéka számunkra. And we need to make sure we don't destroy it. And by taking a mother bird and the eggs, it'd be destroying. And that's what we're supposed to do. Oda kell figyelnünk tehát, hogy ne romboljuk a környezetünket, és ez a példa, amit itt említ, az kifejezetten egy ilyen rombolás volna. Verse 8, building code in the Bible. Következő, hogyan kell építkezni. Ha új házat építesz, készíts korlátot a háztetőre, hogy vérontással ne szennyezd be házadat, ha valaki leesnék róla. Yeah. Common sense. Ilyen egyszerű. Basically, you're responsible when other people come to you.
to your house. Tehát felelős vagy azokért az emberekért, akik ugye eljönnek a te házadba. You know, and if you built a house and you had a roof garden but no rail and the person fell off and died, well, it'd be your fault. Hogyha építesz egy házat, amin van egy ilyen tetőterasz vagy tetőkert, és nincsen korlátja körbe, és onnan valaki leesik, az a te hibád. And you know, the idea is you want to care for guests in your home. Ugye itt az a lényeg, hogy törődni akarsz, vagy törődnöd kell a vendégeiddel. And that means by caring for them, providing for them. Hogy odafigyelsz rájuk, gondoskodsz róluk. You know, so that you can continue in fellowship. Úgy, hogy továbbra is közösségben Because lehess if a velük. person fell off your roof and died, then you could not continue in fellowship. Hiszen, hogyha valaki leesik a tetődről és meghal, And azzal that's nagyon nehéz így That's közösségben not a good maradni. thing. Verses Nem jó. 9 to 11. 9-től 11. versekig. Ne vess másik növényt a szőlő közé, különben az elvetett mag is, meg a szőlő termése is mindenestől a szentély tulajdona lesz. Ne fog szántáshoz ökröt és szamarat egy közös igába. Ne öltöz olyan ruhába, amelyet gyapjúból és lemből szőttek egybe. 12? No, not yet. 12 is another fun one. A 12 az So külön. verses 9 to 11 are talking about avoiding mixing things that don't go naturally. A 10-es, 11-es versek arról szólnak, hogy ne keverjük össze azokat a dolgokat, amik természetesen így nem keverednek. Don't sow your vineyard with two kinds of seeds. You know, it's not good. Ugye a szőlők közé nem szabad mást ültetni, nem lesz jó Okay, vége. you don't plow an ox and a donkey together. Egy ökröt és egy szamarat ne fogj egy igába, It's not going to work. nem fog működni. You know, it's going to be strange. Ilyen fura lesz. And you might get the field plowed, but it ain't going to be straight. Lehet, hogy valahogy csak felszántják azt a földet, de nem lesz egyenes, az biztos. Okay, and the problem is when we mix things. Tehát a gond az, amikor összekeverjük a And we can do dolgokat. that with our spiritual lives, where we mix the Bible and this preacher or that book or this idea. Ugye ezt meg lehet csinálni a szellemi értelem mondjuk a Bibliával is, hogy a Bibliához hozzákeverünk még egy-két ötletet, egy-két tanítót, egy-két egyéb könyvet. We want to make sure we're not mixing anything, because Jesus plus anything, you lose everything. Nem szabad összekeverni dolgokat, mert hogy Jézus plusz bármi más, azzal az ember mindent elveszíthet. It's not Jesus plus anything, it's just Jesus. Nem lehet itt még hozzáadni valamit Jézus, hanem Jézus a Verse minden. 12, no, you shall make tassels on the four corners of the garment on which you cover yourself. Készíts bojtokat felső ruhád 4 sarkára, amellyel takarózol. Yeah, this was just to identify them as a person of Israel. Ugye így jelezték, hogy ők Izraelhez tartoznak. Very quick, I got 5 minutes. 5 perc alatt Laws concerning sexual immorality, verses 13 to 19. a házasság tisztaságára vonatkozó törvények 13-tól 19-ig. Ha valaki elvesz egy nőt, vele áll, de azután meggyűlöli és álnokul megvádolja, rossz hírét terjeszt, és ezt mondja, feleségül vettem ezt a nőt, de amikor bementem hozzá, nem találtam szűznek, akkor fogja a lány apja és anyja a lány szüzességének a bizonyítékait, és vigyék a város véneihez a kapuba. Mondja ezt a lány apja a véneknek, feleségül adtam lányomat ehhez az emberhez, de az meggyűlölte, és most álnokul azzal vádolja, hogy nem találta szűznek a lányomat, pedig itt vannak lányom szüzességének a bizonyítékai. Ezután terítsék ki a ruhát a város vénei elé. A város vénei pedig fogják meg azt az embert, és büntessék meg, bírságolják meg 100 ezüstre, és adják azt a lány apjának, mert rossz hírét terjesztette egy izraeli szűznek. A nő maradjon a felesége, és nem szabad elbocsátani egész életében. They took sexual immorality seriously. Today we celebrate it. Akkoriban a szexuális erkölcstelenséget nagyon komolyan vették, manapság ezt ünnepeljük. You know, a person's virginity was very valued back then. Now it's nothing. Annak idején egy ember szüzességét nagyon nagyra értékelték, ma meg semmibe se nézik. You know, and the Bible does warn against any sexual relationship outside of marriage. A Biblia figyelmeztet minden szexuális kapcsolatra, ami a házasságon kívül Because van. what happens when you have a sexual relationship with somebody? You give a part of yourself to them. Hiszen, hogyha valakivel szexuális kapcsolatot létesítesz, tulajdonképpen egy részedet odadod neki. And you're 100%, and then you give some to this person, Hogy some to that person. ha mondjuk 100% vagy te, akkor bizonyos százalékot adsz annak az embernek, bizonyos százalékot a másiknak, And yes, harmadiknak. Jesus forgives, but you can never get that back. És hát igen, Jézus megbocsátja ezt, de sose kapod vissza, amit And odaadtál. sometimes people who are very sexually active before they become a Christian, És vannak emberek, akik mondjuk mielőtt keresztények lesznek, szexuálisan nagyon aktívak,
they have a lot of emotional issues because of it. És emiatt nagyon sok ilyen érzelmi dolgaik vannak. And so the best thing to do is to save yourself for marriage. A legjobb dolog, amit az ember tehet, hogy megőrzi magát a házasságra. And we're married in God's eyes is not an excuse. És az Isten szemében mi házasok vagyunk, az nem kifogás. No, you ain't married in God's eyes until you get a piece of paper according to the laws of the country that you live in that God ordained. Then you're married. Mert hogy addig nem vagy házas, Isten szemében sem, amíg nem lesz erről egy papírod abban az országban, ahol élsz, aminek a vezetőségét ugye Isten But here föl. this deals with a daughter's virginity and everything. Itt még ugye plusz ugye valakinek a lányának az Verses üdvösségével 20 and 21 talk about the high price that's paid when you lose your virginity before marriage. Ugye a 20-21 azzal foglalkozik, hogyha valaki elveszíti a szűzességét még házasság előtt, de ha igaz volt a vád, és valóban nem volt szűzlány, akkor vigyék a lány apját házának a bejáratához, és kövezzék halálra a város férfiai, mert gyalázatot követett el Izraelben azzal, hogy paráználkodott apja házában, így takaríts ki a gonosztan magad köréből. Yeah, so verse 22, if a man is found lying with another, if a man is found lying with the wife of another man, both of them shall die, a man who lie with the woman and the woman, so you shall purge evil from Israel. 22. Ha rajta kapnak valakit egy férjes asszonnyal hát, mindkettőjüknek meg kell halniuk, a férfinak is, aki az asszonnyal hát, meg az asszonynak is, aki az asszonynak is, így takaríts ki a gonoszt Izraelből. You know, if there's adultery, both of the people were to be put to death. That would make you think twice. Hogyha ugye házasságtörés van, akkor mind a két felet meg kell kövezni, úgyhogy kétszer is Verses meggondolja az ember. 23 to 29 talk about the case where a woman is raped. 23-tól 29-ig arról van szó, hogy ha valakit megerőszakolnak. Okay, basically if she's betrothed and in a city and she doesn't cry for help, they're both to be put to death. Hogyha ez a városban történik, és nem kiált segítségért, akkor mind a kettőt meg kell If it kövezni. happens in a field, then only the man, Hogyha kinn a mezőn történik, akkor csak a férfit kell. because they assume that she yelled and nobody heard her. Mert ugye feltételezik azt, hogy a nő az kiabált, de senki nem But hallotta if a meg. man rapes a woman who's not betrothed, he must pay a fine and marry the girl, and he can't divorce her. Ha pedig valaki egy szűzlánnyal találkozik, aki még nincs eljegyezve, megragadja és felehál, rajta kapják, akkor el kell vennie őt feleségül, és nem lehet tőle elválni. So, in verse 30, you couldn't marry your stepmom. És az utolsó vers, ne vegye el senki a saját apja feleségét. That's just wrong. Ez nem helyes. But I mean, God has to include it because the world is sick. És hát ezeket azért kell elmondani, hogy, mert a világ az ilyen nagyon beteg. And the world's into all this different weird kinds of sexuality. És hát a világ tele van mindenféle ilyen nagyon fura szexuális dolgokkal. And sexuality it's from God. It's a gift of God. És a szexualitás ez az Istennek az ajándéka, But we need to use it in a God-honoring way. de úgy kell használnunk, hogy az Isten tiszteljük. In the context of a heterosexual Christian marriage. Ami egy heteroszexuális keresztény házasságon belül van. Let's pray. The worship team will come and I'll go get Kira. Imádkozzunk, a dicsőítő csapat jön, én meg megyek király. Father, we thank you for your word. Atyánk, köszönjük a te igédet. God, there's some strange stuff here. Urunk, tényleg ilyen nagyon fura dolgok vannak itt. But Lord, you want to make sure that every area of our lives is touched by your word. De te azt akartad, hogy életünk minden területét átígya a te igéd. From the way we treat people in our homes to the way we treat our neighbors. Hogy hogyan bánunk az otthonunkban lévő emberekkel, hogyan bánunk a környezetünkben To even how we lévőkkel. view sexuality. Meg azt is, hogy hogyan tekintsünk a szexualitásra. Lord, may your word just permeate our minds and our lives. Urunk, kérlek, hogy a te igéd így mossa át az életünket, a gondolkodásunkat. And help us to live for your glory. Segíts, hogy a te dicsőségedre In éljünk. Jesus' name. Jézus nevében. Amen. Amen.